kelendő a körte Karcagon. Karcagi katonák a II. Világháborúban. Itt a sült tök szezonja. Nyugdíjas bál. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2017. november 9-én 18 óra 5 perckor. Van, aki csak néhány szemet, van, aki több kilót vesz a friss hazai körtéből. Az ősz gyümölcse kiváló vitaminforrás. A körtéből elég jó termés volt az idén, mind az őszi, mind a téli fajták esetében. Az árak az elmúlt években nem változtak. 300-400 forint körüli kilónkénti ára jellemző. Azt mondhatom, körtéből elég jó. Szinte a közepestől még jó kitáros ára volt. Akkor az őszi fajtákból, meg a téli fajtákból is. Változni, mert tavaly előtt úgy előbb a kondícióban tudtuk adni a minőségi körtét. Általában az 300-350-400 forintos árat lehetett körtébe elérni. Hát azok vannak szerencsés helyzetben, hogy van valami hűtő kapacitásuk, tovább tudják húzni az értékesítésbe. Meleg helyen szinte mindegyik fajta túlélik is. Akkor utána csak pálinka főzés van. Ha termelőnek szerencséje is van és rendelkezik hűtőkamrával, akkor tovább tudják húzni az értékesítést, mivel melegben a gyümölcs túlérik, és ilyenkor már csak pálinka gyümölcsnek lehet jó. A körtét inkább az idősebbek viszik, nagyon jó leves anyaga van, de ajánlom mindenkinek, akár magában fogyasztva is. Ilyenkor, mikor már jó érett a körtét, akkor most már idősebbek válogatják be. Nagyon jó leves anyaga van neki, és tudják fogyasztani. Még hogy potolóval, és elboldogulnak szépen. Koktélnak is jó egy kis szilvával, almával, szőlővel, netán egy kis déli gyümölccsel, banánnal, ananásszal, tanácsolta Sebők László őstermelő. Natúra magával. De hogyha valaki koktélt akar csinálni, egy kis almával, szilvával, szőlővel, de talán még egy kis déli gyümölcsel, meg egy kis banánnal, egy kis ananásszal, meg lehet egy kis kavarni azért a minőséget. Városunk a II. Világháborúban is súlyos veszteségeket szenvedett. A tragédiával kapcsolatban dr. Pintér Zoltán történésszel beszélgettünk a Karcagon ért veszteségekről. A II. Világháború egy vitásabb megítélésében is nehezebben feldolgozható kérdés, mert nem annyira tiszta a kép a civil és katona áldozatok terén. A valósághoz hozzátartozik, hogy 1944. októberéig Karcag városa, mint ahogy az ország területének nagy része bár hadviselő félként van jelen a világháborúban, de nem érinti a front. A keleti front déli arcvonal szakasz 1944. október 9-én éri el a város térségét, és ekkor válik városunk hadműveleti területté, aminek súlyos következményei lesznek, mondta Pintér Zoltán. A II. Világháborúban nem annyira tiszta a kép ugye a civil és katona áldozatok terén. Valósághoz ugye hozzá kell tenni, hozzá tartozik, hogy 1944. októberéig Karcag város, úgy, mint egyébként az ország terület nagy része, az bár hadviselő félként van jelen a világháborúban, de nem érinti a front. 1944. október elején, október 9-én éri el az úgynevezett keleti front, déli arcvonal szakasza a város térségét, és válik ugye városunk tulajdonképpen hadműveleti területté. Ennek sajnos nagyon súlyos következményei lesznek, csak nagyságrendileg a pontos számokat nem idézve, körülbelül 360 főnyi katonáldozat keletkezik a II. Világháborúban, a városban és a város környékén zajló harcok áldozatává válik 69 főnyi civil, általában a szovjet vörös hadsereg katonái lövik őket agyon, és ezt egészíti még ki bizonytalan 22 vagy 24 főnyi számú Levente fiatal, akik szintén ugye felbátorodva szembeszállnak, vagy megpróbálnak szembeszállni a megszálló szovjet erőkkel, de ez ugye az életükbe kerül. A szakember elmondta, hogy körülbelül 360 főnyi katona áldozat keletkezik, a városban és a város környéki harcoknak áldozatává válik 69 főnyi civil, akiket a szovjet vörös hadsereg katonái lőnek agyon. Ez egészíti még ki 22-24 főnyi Levente fiatal, akik szembeszállnak a megszálló szovjet erőkkel és az életükbe kerül.
A legvitatottabb és legnehezebb emlékezett politikai kérdés a városi zsidóság sorsának tisztázása, ami újabb 400-450 főnyi áldozatot jelent, a város második világháborús halottaihoz, árult el a történész. A második világháborúban 900 főt is meghaladó áldozati számról beszélhetünk. A legvitatottabb és legnehezebb emlékezett politikai kérdés ugye még a városi zsidóság sorsának tisztázása, ami újabb körülbelül 400-450 főnyi áldozatot jelent ugye a város második világháborús halottaihoz. Ezért tulajdonképpen itt a két világháború hősi halottainak mementójaként. Azt lehet mondani, hogy ha összevetjük a két világháború karcagi áldozatainak számát, az első világháborúban beszélhetünk egy körülbelül 813 fős zömében katonatömegről, akik hősi halottak, míg a második világháborúban egy 900 főt is meghaladó áldozati népsorról beszélhetünk, akiknek ugye az összetétele már egy kicsi árnyaltabb, heterogénebb. Ma már olyan korszakban élünk, hogy erről nyíltabban, szabadabban beszélhetünk, és erről beszélni is szükséges. A történelem szerepe, hogy ne csak leírja a múltat, hanem hogy emlékeztessen is és tapasztalatot adjon a jövő számára. Szerepe a történelemnek, hogy nem csak leírja a múltat, de emlékeztessen, és ugye ezzel tapasztalatokat adjon a jövő irányába. Én úgy gondolom, hogy napjaink legfontosabb feladata, hogy túl azon, hogy halottak napján méltóképpen kell emlékezni ezen veszteségadatokra, de a jövő generációi számára is egy intő példát, egy állandó emlékeztető tevékenységet kell végezni a felé, vagy abból a célból, hogy tanuljunk a múlt hibáiból, és okulhassunk ugye a jövőre nézve. Napjaink legfontosabb feladata, hogy méltóképpen kell emlékezni hősi halottainkra, a jövő generációjának is egy intő példa, egy állandó emlékeztető tevékenységet kell végezni abból a célból, hogy tanuljunk a múlt hibáiból, és okolhassunk a jövőre nézve, emlékeztetett dr. Pintér Zoltán. A piacok kedvelt terméke a kemencében Sparheldben sült házis tőtök. Nem csak egészséges, de olcsó és könnyen is elkészíthető. Egész évben kell a tökkel dolgozni, mert a megtermelés az nagyon fontos. Ha jó az alapanyag, akkor jó a sült tök is. A fatüzelésű kemencében hagyományos módszerrel régi módon készül. A sült tök prémium áru vegyszermentesen terem. Ha vetésforgót betartjuk, akkor garantáltan csak a talajból felvett vegyszerrel találkozik a növény, árult el Király István, őstermelő. Ez úgy készül, hogy egész évben kell vele dolgozni, mert a megtermelés az nagyon fontos. Ha jó az alapanyag, akkor jó a sültök is, és ez fatüzelésű kemencébe, hagyományos módszerrel, régi, és ez így egy prémium áru, még annyit kell róla tudni, hogy ez vegyszer nélkül van termesztve, mert a sütőtök az vetésforgóval, ha vetésforgót betartjuk, akkor lehet vegyszermentesen is termeszteni. Úgyhogy csak annyi vegyszerrel találkozik, ami már eredetileg benne van a talajba. A sült tököt akár édesen, akár fűszeresen is el lehet készíteni. Mi ezt úgy készítjük, hogy a kemencében a tök önmagában megsül, esetleg ízlés szerint lehet rátenni mézet, vagy bármi mást. Van, aki úgy kéri, hogy almával együtt süssük. Ki hogy szereti, mi ez csak úgy van, hogy a tök magában megsül, esetleg ha valakinek az ízlése azt kívánja, hogy tegyen rá esetleg mézet, vagy bármi mást, akkor úgy. De van, aki szokta például úgy kérik tőlünk, hogy almával együtt süssük, és akkor ilyen sült almás tök van belőle. Az ár az elmúlt 8 évben nem nagyon változott, de nem is érdemes emelni, hiszen a vevőknek is meg kell tudni venniük. Utóbbi 8 évben az ár az maradt, mert hát a vevőknek is meg kell, hogy tudni venni, meg ugye mindenki csak addig nyújtózkodhat, amelyik takaróért. Aztán be kell osztani, mert hiába emelgeti valaki, hogyha nincs, aki megvegye, megfizesse. Vidám délutánon találkoztak a Dériné Kulturális Központ Életet az Éveknek klubtagjai. Az eseményt megtisztelte Kovács Sándor, a Jászlókun-Szolnok megyei közgyűlés elnöke. Ebben a karcagi levegőben, ebben a karcagi földben van valami különleges, hogyha ilyen tehetséges versmondók és dalosok is vannak. Így kezdte köszöntőjét Kovács Sándor, a Jászlókun-Szolnok megyei közgyűlés elnöke, majd hozzátette.
Jellemző ez itt Karcagon, hogyha kell a munkában is oda teszi magát a karcagi ember, de a dalban, az éneklésben és a mulatásban is. Ezért különleges ez a város, ez a térség, a nagykunság mindannyiunk számára. Én körbenéztem itt, és azt kell mondanom, hogy olyan furcsa egy kicsit, ahogy körbenézek. Mert én nem idős embereket látok, hiszen karcagiak vagyunk, ismerjük egymást jó régen, és én is jövőre töltöm már az 50-et. Elmondhatom azt, hogy az itt lévőket ismerem 10, 20, 30, 40, akár több évvel ezelőtt is. És nekem nem idős emberek, akik itt szemben ülnek, hanem a 20, 30, 40 évvel ezelőtti fiatal asszonyok, strand fiatal urak, és ez igazából mit sem változik. Mert olyan rövid ez az idő. Volt egy amerikai író, aki azt mondta, hogy a 20. születésnapján elfújta a tortát, és behunyta a szemét egy pillanatra. Kinyitotta, és már 40 éves lett. Csodálkozott, hogy mi az, ami történt vele, és a csodálkozástól megint behunyta a szemét, ugyancsak egy pillanatra, amikor kinyitotta, akkor már 60 éves lett. És így rohan az idő, így rohan velünk is, és amikor én körbenézek, Karcagon egy tükröt látok, hiszen én is remélem, néhány 10 év múlva itt fogok énekelni, és lehet, hogy én is bakizni fogok, de jó hangulatban fogok itt lenni, ebbe a társaságba, meg abba a társaságban, akikvel majd én fogok énekelni. És a kort nem szabad elfogadni. Én ma reggel is édesapámmal, aki 73-at töltött, 6 órakor mentünk a karcegi strandra az uszodába, és leúztuk minden reggel a magunk távját, és ő vett arra rá 71 néhány évesen, tavaly évben, hogy ússzak vele minden reggel, mert ő mindig úszott. És az ő fiát, a fiatalabbat kellett rávenni, hogy éljek egy kicsit sportosabban, és ő vette arra rá, hogy többet foglalkozzak a kerttel. Őtőle tanulom, hogy mivel kell permetezni, és már az én fiaimnak is tanítom azt, a permetezést még nem bízom rájuk, de a kapálást, a gyomlálást, a meccést, és hát ezt a dolgokat adjuk tovább. És adjuk tovább ezt a jó hangulatot, adjuk tovább ezt a társaságot, és amikor körbenézek, tovább adjuk azt a 10, 20, 30, 40 évvel ezelőtti jó hangulatot, ami akkor volt, és ami ma is van. A délutánon fellépett Dániel István egy hangulatos nótacsokorral, Kovács Tiborné Marcsi, aki saját versével örvendeztette meg az egybegyülteket, Kuruc Terike, aki egy történetet osztott meg a közönséggel, özvegy Kovács Imréné Erzsike néni pedig verset szavalt. Nagy sikert aratott a karcagi nótakör, ők nótacsokrot adtak elő. A jó hangulatról Harsányi János gondoskodott. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!